Hello-belő! Többször előforduló kérdés, hogy vajon csak gubancolok-e, csak rasztázok-e, csak fonok-e. Nem, férfi hajakat vágok is, női hajakat is vágok, színes festéseket is vállalok, balajást is vállalok, mit mondjak még, póthajas fonást is vállalok, de sima, saját hajas fonást is vállalok, tehát nekem nem mindennaposak a gubancos vendégek, hanem azért jó pár van belőlük, és nyilván róluk több videó kerül fel, de ez nem azt jelenti, hogy csak gubancokat vállalok, vagy csak rasztákat vállalok. Nyugodtan keresetek meg festéssel, vágással, akár simán szárítással is. Várok mindenkit szeretettel. Illetve van az Évfodrásza 2026 verseny, amire ismét beneveztem, úgyhogy szavazatok létszik, link a bióban, Instán is ki van téve, Facebookon is, itt is. Hello!